Köszönöm szépen, nagy szeretettel üdvözlök mindenkit. Különösen öröm, hogy így ebédszünetben ennyien összegyűltünk, és remélem még azért így szivárognak be az előadásra. Kicsi személyes megjegyzést itt tennék, én Vas megyeiként, Szentgotthádról származom, és így még nem épült meg ugye Szombathely Budapest felé, ott az M8 faltos út, én mindig erre jártam itt az M7-es felé, és mindig láttam, hogy az elmúlt 10-15 évben, hogy ez a terület ez milyen szépen fejlődik, és hát ugye egy hatalmas fejlődésen ment így végbe az elmúlt 5-10 évben, úgyhogy kacsingattam még én is a gondolattal, hogy az esetben hazaköltözöm Budapestről, és itt folytatom majd tanulmányaimat, illetve a munkámat tovább. Ugye előadásom témája okos városok, okos megoldások, ugye mint a fenntarthatóság építő kockái. Egy kicsit mi így ipari megközelítésből hozunk egy példát, és elmondom is, hogy miért foglalkozunk mi ezzel. Ugye mindenki számára talán ismert ugye az ENSZ-nek a kitűzött céljai a fenntarthatóság érdekében. Nem fogom most felsorolni mind a 17 pontot, de itt nyilván az ipar, a szegénység, az oktatás, a különféle városi infrastruktúrák, tehát ezek a tengeri élővilág, ugye ez mind célja, és nekünk, mint ugye Evosoftnak, mi ugye a Siemens cégcsoporthoz tartozunk, nekünk lényegében ez az egyik célunk, hogy nyilván az ENSZ céljait és célkitűzéseit mi a saját vállalatunkra nézve, illetve a partnereink, illetve ügyfeleink számára is ugye biztosítani tudjuk. Kitűztünk mi is egy olyan célt, akár a saját irodaházunk tekintetében, hogy 2030-ra karbonsemlegessé tesszük az irodaházat, illetve az összes olyan általunk üzemeltetett infrastruktúrát, legyen ez gyár vagy irodaépületek, amiben ugye mi tevékenykedünk. És ezt nyilván hogy tudjuk elérni? Hát egyrészt ugye Siemens révén, illetve itt az Evosoft kutatófejlesztő szoftvercége a Siemensnek, szerencsés helyzetben vagyunk, hogy egy elég nagy iparági lefedettséget tudunk. Itt az egészségügytől egészen ugye nyilván a mezőgazdaság, de főleg ugye ipartermelés tekintetében ugye ott vagyunk. Megoldásainkkal én mondhatnám, hogy mindenhol találkozunk, például itt a mögöttünk látható Volvo XC90, még a 2015-ben, amikor ez a modell megjelent, akkor annak az elektromos hajtás fejlesztésében, illetve a motor, illetve a hozzátartozó inverter frekvenciaváltó szoftveres megoldásaiban is ott vagyunk. Nyilván nincs rajta a logónk, de ettől függetlenül ugye benne vagyunk, és ugye itt tevékenykedünk. Na de hogy rákanyarodjunk ugye az előadás témájára, hoztam egy kicsit ilyen paradigmaváltóként, hogy a városi épületek és fenntarthatóság témakörben hogyan tudunk egy kis ipari megoldásokat becsempészni. Ugye az egyik ilyen megoldás ez a szimuláció. Mi ipari létesítmények telepítésekor, gyáraknál előszeretettel használjuk, sőt, igazából már elmondható, hogy nem épül fel úgy ipari létesítmény, akár főleg gyártás, illetve gyártás automatizálási megoldásokra gondolok, ahol előzetesen egy szimulációval ne vizsgálták volna meg azt a hatástanulmányt, hogy ez mivel jár egy adott gépnek vagy gyárnak az átalakítása. És ugye itt a szimuláció önmagában nem ér véget azzal, hogy én elkészítek egy ilyen modellt, hanem mint egy digitális iker, ezt a teljes életciklusom során én fel tudom használni, és tudok ezzel ugye tovább dolgozni. Vannak erre nagyon jó tanulmányok, kutatások, igazából valami 210 különböző permutációját lehet egy ilyen szimulációs modellnek felhasználni, attól függően, hogy én az életciklusomban a tervezés, az üzemeltetés, az építés, a bontás, átalakítás fázisában vagyunk. És ugye miért is hozzuk be ezeket a megoldásokat? Ugye ipari létesítmények esetében ez már bizonyított, közel 20-30 éve ez a technológia egyébként ugye bizonyított, ahogy ugye elterjedt itt az ipar 3.0 végén, ipar 4.0, 70-es években a számítástechnika, nyilván ezek a technológiák is egyre jobban bejöttek. Ma már, hogyha talán megnézzük ugye így a híradásokban, akár a Siemens, Nvidia közösen ugye volt is egy ilyen prezentációjuk, hogy egy teljes való világnak a digitális leképezésére képesek vagyunk, és nyilván ezeket a modelleket a fizikai valóságnak megfelelően ugye tudjuk használni. Az iparban most már tényleg egy adott gyár, főleg mondjuk egy autóipari példát látunk itt középen, ahol is ugye egy robotok raknak össze egy autót, ezt teljes mértékben le tudjuk szimulálni, és üzemidő, vagyis ciklusidő pontosan meg tudjuk ugye mondani, például mi történik az adott gyártósoron.
Hogyha ezt kicsit tovább görgetjük, a mi gyárainkban is, illetve a mi telephelyeinken is, illetve ipari létesítményeknél, a tervezésnél már ezzel a szimulációs megoldásokhoz nyúlunk, és még a tervező asztalon már tudjuk adott esetben az energia felhasználását, illetve az adott létesítménynek a különböző paramétereit vizsgálni, és adott esetben ugye az átépítés tervezés során még mielőtt megépült volna, hiszen nyilván egy tervbe beavatkozni még mindig könnyebb a tervező asztalon, mikor már ugye elkészült az alap. Na de ugye mégiscsak okos épületek, okos városok, hogy egy kicsit hozzuk közelebb, akár egy ipari park, vagy akár bármilyen irodai épület esetében, hát ugyanezekhez a technológiákhoz tudok nyúlni, és ugyanezekhez a szoftveres megoldásokhoz. Egy ilyen példaként emelném ki, biztos mindenki látta már akár képről, akár tévéből, de élőben is, vagy volt is fent, ugye a MOL székház Budapesten a 11. kerületben, annak igazából nem látszik rajta, de maga az irányítás technikai része az épületnek részben iparban bizonyított eszközökből épül fel, részben pedig nyilván erre a speciális célra ellátott eszközökből, és egy olyan komoly irányítás technikai szoftverrendszer dolgozik azon, hogy ez az épületnek a hűtés-fűtés vezérlése, a különböző felszenzorozott épületbe hogyan tud az épületüzemeltetésbe avatkozni, illetve hogyan tudjuk ezeket minél gazdaságosabban üzemeltetni. Ugyanezt szintén ugye az iparból vettük, egy ipari létesítmény esetében, egy ipari park esetében ugye ezek a szenzorok, akár az adott gépről, egy szerszámgépre, ha gondolok, ott különféle adatok, a víz felhasználása, az energiafogyasztása, ezek már mind rendelkezésre állnak. Ugye ezeket szeretném én kivetíteni azokra az okos épületmegoldásokra is, amit ugye szoftveres módon támogatni tudjánk a fenntarthatósági céljainkat. És ugye, ha már okos épületekről beszélünk, ezeket rendszerbe szervezzük, akkor onnantól már elérkeztünk lényegében az előadás fő témájához, az okos városok koncepciójához. Nyilván ez nagyon szépen hangzik, pont egy kolléga meg is kérdezte, hogy ott az árvizet jelölöm a kékkel, nem, ez éppen ugye azt jelenti, hogy adott városrész, adott városnegyedben ugye ezeket az épületeket, az épületekből gyűjtött adatokat ugye agregált módon meg tudom egy szoftveres környezetben jeleníteni, és mondjuk ez a városüzemeltetés számára hasznos információkat tudok megjeleníteni. Példaként ugye mondom, hogy én mindig ugye itt az úton mentem el, itt Nagykapornaknál van egy benzinkút, mindig ott szoktam megállni, és például azáltal, hogy mondjuk megépült egy másik út, én már nem ezen az útvonalon járok, ez például egy nagyon jó info, akár forgalomszervezés szempontjából is, hogy mondjuk hova érdemes elhelyezni egy benzinkutat, hol van nagyobb forgalom. Tehát én ilyen adatokra gondolok, nem elsősorban arra, hogy éppen mennyi a vízfogyasztás, de számos adat. Ugye szoktuk is mondani, hogy az adat most így a napjainknak az aranya, ugye alapvetően arra már szintre eljutottunk, hogy adatot gyűjtünk, ugye nézzük a fogyasztásunkat, nézzük az energiafelhasználást, nézzük azt, hogy a víz, gáz, villanyból mennyit fogyasztunk, nézzük a forgalmi adatokat, de a végső soron a végmegoldás az, amikor ebbe ugye döntéseket úgy tudunk meghozni, hogy ezekre az adatokra támaszkodva hozzuk meg a döntéseket. És ugyanígy a szimulációs példák esetében, ugye lehet például adott esetben egy városüzemeltetés számára azt mondani, hogy ez az adat rendelkezésre áll, meg is van a városomról a virtuális modellem, akkor ugye egyrészt fel is tudom frissíteni vele, naprakész adatokkal tudok dolgozni, és például adott esetben mondjuk egy közműátépítésnél, egy forgalmi átszervezésnél előre le tudom szimulálni azt, hogy ott a forgalmi helyzet hogyan fog megváltozni, hogyan torlódik fel mondjuk a másik utca, és én értelemszerűen ennek megfelelően tudom ütemezni az adott felújításomat, illetve azt is meg tudom mondani, hogy ez percre pontosan mennyi időt fog igénybe venni, illetve milyen munkálatokat ugye mikor kell elkezdeni. És ugye ami még ugye ez érdekes, hogy nyilván nem elég felszenzorozni, nyilván nem elég, hogy ezek rendelkezésre állnak, ehhez egy komoly szoftveres támogatásra van szükség. Ugye napjainkban legelsőleg, hogyha hálózatba szervezett szoftveres megoldásokról beszélünk, ugye akkor legcélszerűbb ugye mindig a cloud megoldások felé indulunk el. Hát mi is ebbe tettük le a voksunkat, rengeteg olyan cloud megoldáson dolgozunk, ahol ezeket az adatokat, akár a közlekedés, akár az energiafelhasználás, akár a különféle épületek, vagy az energiaelosztás, illetve az energiabetáplálás, tehát az erőműtől hogyan jut el az energia. És nyilván ugyanez igaz a víz, a szennyvízhálózatra és a teljes közlekedési infrastruktúrára. Ugye erre léteznek különféle megoldások,
Ehhez ugye nem kell más tennünk egyrészt, mint az életciklus elején, már a tervezésnél ugye figyelembe kell venni ezeket a szempontokat, lehetőség szerint célszerű egy digitális modellel kezdeni a tervezést, majd miután ugye ez felépült, akkor ugyanazokat az adatokkal ezt update-elni és folyamatosan napra készen tartani, és igazából a teljes életciklusa során egy város esetében akár több 10 éven keresztül ugye folyamatosan tudom én ezeket az adatokat, modelleket használni, illetve azért is fontos, hogy folyamatosan tároljuk, illetve megőrizzük ezeket az adatokat, hiszen vannak olyan tendenciák, amiket csak egy bizonyos idő elteltével tudok mondjuk kimutatni, és a múltba adatelemzéssel visszamenőlegesen tudom azt megnézni, hogy mondjuk minek milyen hatásai voltak, és ezt a későbbi előrejelzések során ugye ezeket fel tudom használni. A szoftveres megoldásokat tekintve nyilván az energiaelosztás, ugye napjainkban, hogy egy kicsit így a tárgykörhöz is kapcsolódjon az elektromos autók, az ezt kiszolgáló elektromos hálózat, a töltésmenedzsment. Ugye itt az előző kerekasztal beszélgetés során is elhangzott, hogy nyilván, hogyha most minden autót átállítanánk elektromosra, akkor egyrészt nyilván a nyersanyag utánpótlással sem tudnánk ezt kiszolgálni, illetve maga az elektromos infrastruktúra sem lenne képes ezt ugye kiszolgálni. Egy ilyen autónál most már ilyen megawattos töltésekről beszélünk, azért, hogyha 6-8 ilyen töltőpontot kialakítok, és mindenki megawattal meg akarna durrantani a saját autóját, hogy 10 perc múlva tudjon tovább menni, akkor az eszméletlen mennyiségű energiára van szükség. Úgyhogy éppen ezért fontos itt is az a szoftveres támogatás, ami azt segített hivatni, hogy a töltésmenedzsmentet mondjuk hogyan lehet elosztani ezek között a járművek között. De hogy egy kicsit ilyen saját példát is hozzunk, hogy nyilván szerencsére nálunk nem igaz, hogy a Schuster cipője lukas, mert ezeket a megoldásokat mi is használjuk. Hozok be egy-két példát. Ugye az egyik, ugye, mint említettem, hogy mi ipari rendszereknek a fejlesztésével foglalkozunk. Nálunk körülbelül 70 tonna ipari automatizálási hardware van, körülbelül 6 szinten az épületben. Ezeknek az energiafelhasználása rettentően magas, és nyilván ahhoz, hogy elérjük ezt a karbonsemlegességet, illetve csökkentsük az energiafelhasználást, ezt nekünk nagyon komolyan monitorozni kell, illetve be is kell avatkozni, úgyhogy éppen ezért mi is erre fejlesztettünk már egy saját megoldást. Most jelenleg a villany, de már a vízfelhasználási, illetve a fűtési megoldások is ebbe integráltan bekerülnek ebbe a rendszerbe, és onnantól kezdve a telephelyeinket, Miskolc, Szeged, Budapest, de igazából a világon bárhonnan ugye ezeket az adatokat felhasználva be tudjuk gyűjteni, illetve intelligens módon be is tudunk ugye avatkozni. De hogy egy kicsit még a konferencia tárgykörénél ugye elektromos töltők, elektromos autózásnál ugye egy nagyon széles paletta az AC-tól a DC-ig, lassú, gyors teljesítménybeli különbségek vannak. Ugye a mi épületünkben is, még a mi elhelyeztünk különféle töltőpontokat, de mielőtt ugye telepítettük, vagy berendeltünk volna 30 vagy 40 darab töltőt, előzetesen felmértük azt, hogy mennyi elektromos autó van a cégnél, mennyi elektromos autó várható még, illetve megpróbáltuk lemodellezni a felhasználói szokásokat, és készítettünk egy olyan szoftveres szimulációt, ahol megnéztük azt, hogy egy-egy autó például mennyi ideig foglal egy adott töltöttséggel. Ez nyilván autótípustól függően milyen gyorsan tölt fel. Ezt lemodelleztük, és ez alapján azt mondtuk, hogy például nekünk az irodaházban, ahol kb. 1500 kolléga dolgozik, van kb. 100 autó, hogy 30 darab töltőpont elegendő. Nyilván ez az is kell, hogy menet közben átálljunk. Mindezt szoftveres megoldással tettük, illetve még hozzákapcsoltunk olyan szoftveres megoldást, amivel például azt mondjuk, hogy az Outlook naptárával a kollégának össze van kötve mondjuk ez a rendszer, és mondjuk tudjuk azt, hogy ő napi szinten Szentendréről ingázik Budapestre, akkor az ő autóját nem kell mondjuk feltölteni maximumra. Itt már bejön egy ilyen intelligens load management, de mondjuk van egy olyan szélszes kolléga, aki holnap után vagy holnap utazik le Pécsre, akkor az ő autójára fog a rendszer több energiát biztosítani a szemben többiek kárára. És ezt nyilván ugyanígy a szimulációban tettük meg. Én dolgoztam korábban olyan projekteknél is, olyan szimulációs megoldásokkal, parkolóházaknak a telítettségét vizsgáltuk, automata parkolóházaknál, hogy hogyan lehet őket feltölteni, illetve kiüríteni. És például ott is volt egy okos megoldás, és ezt is szoftveresen értük el egy meglévő infrastruktúrában, hogy a parkolóház automatikusan, egy idő alapján, használat alapján fel tudta azt mérni,
minimális mesterséges intelligencia, igazából inkább machine learning volt, hogy melyik autófelhasználó, rendszeresen visszajáró parkolók közül hogy használják az autót, és például aki a héten elején leparkolt és csak pénteken vette ki, azt eltette az automata egy kicsit hátrébb, aki napi szinten járta az autóval, őt egy kicsit előbbre sorolta, illetve mikor egy zsúfoltabb időszak volt, a rendszer a pihenő időszakokban egy kicsit átrendezte a mélygarást, hogy az optimális kihasználás legyen, ott legózott, egy kicsit tilitolizott az autókkal. Igazából ugye, amit az előadásomban szerettem volna elmondani, hogy egyrészt nyilván az ipari megoldások már egyszer bizonyítottak, ugye itt az egyik a szoftveres megoldások, a másik pedig, illetve a szimulációs megoldások, a másik pedig a szoftveres megoldásoknál, ami egy fontos szempont, hogy platformokban gondolkozzunk, és a skálázhatóságot mindig vegyük elé. Nagyon sok egyedi megoldásokat látunk, amiben ugye egy adott célra jók, de ezeket mikor összekapcsoltan és rendszerben, és mondjuk egy épület, egy város, egy trafóállomás, egy autó rendszerekről beszélünk, itt különböző interfészeken keresztül kommunikálnak. Nyilván ezt a szoftverek esetében is célszerű lekövetni, és nyilván a mai igényeknél már, ha egy épületről beszélünk, akár egy VR szemüveg, egy 3D-s megjelenítés, vagy akár ugye a kiterjesztett valóság alkalmazásokra is sokkal könnyebb olyan megoldásokat felkészíteni, ami már eleve ezeket, ugye ez szerint a gondolatmenet szerint ugye elkészültek, és ugye a másik oldalon pedig nyilván az interfész, tehát ezeket az adatokat én fel akarom használni akár egy számlázó szoftverben, akár a vállalatirányítási rendszerben, akár az épület felügyeleti rendszerben, tehát a megfelelő interfészekkel is kell rendelkezni. Ez itt most nem termékbemutató, itt csak egy koncepció, egy paradigmaváltást szerettem volna behozni, hogy egy ilyen tervezési szempontnál, szoftveres oldalról egy elég komoly műszaki megoldásoknak az összehangolását teszi szükségessé. És én el is érkeztem a végére. Köszönöm szépen a figyelmet. Hogyha van kérdés, mivel itt az időben most kicsit megcsúsztunk, mi itt vagyunk, standal kiállítunk a büfével szemben, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel, hogyha meglátogatnak minket. Köszönöm szépen.